Figyelj erre, kamerázik a vágy. Tudjuk, hogy... Ezt elkizélek, hogy... Mi van ezzel? Itt hátul kell lehúzni, látod? Tartom a pajzsot, azt a Csabi abban lő. Igen. Ez cool. Ugye ez így félünk. Meg A lovat így elő. Nyakszíjak elő a lovat. Hát ezért azt nem, meg üzélni. De barapással betanítottuk. Nem. Nagyon jól látod. Bocsi. Nagyon éri. Ó, azt a kurva. Azt fog meg, bazd meg. Fénykép lesz még? Kurva mi? És elbe mozogtok. Lehet belovagoltam, ez volt rajta. Sedvész. Úgy, vert. Hogy lehetett ebbe vívni? Nehezen. Úgyhogy igazából ez azért nem jó, mert nagy a fejedre. Várjál, fegyvert fel. Ezt nem mondtam én. Ja. A fegyvert kapom! Azt a kurva. Ez lett rakat. Vigyázz, Már lefényképeztem. De volt? azt nem fogod vissza. Azt a kurva! Még egyet. Ahogy ne. Érzed? Persze, hogy érzed. Meg hát fokos, ugyanúgy. A fokos nem az a lényege, meg az én, hogy tartsad föl. Így. Hogy azt meg úgy ütött, csúsztass. Tehát így csúsztatod. Jó, megdugnak téged hátulról, mi lesz? Nyújtsd a kezedet is. Hogy azaz. Azt a kurva volt, mert fogom milyen nehéz. Az mekkora heréje van hátul? Mondjad. Hallgatlak. Jézusom. Te is hánysz? Jó van. Ne bánts. Gyere innen. Mi van veled, öcsi? Nem tudtam Timat meglegni. Hogy oda mentek a kocsihoz, nem érted? Jó, gyere ide. Gyere ide. Gyere ide. Mi van, butus? De puszi. Rámegedjenek, Goti. Egy fehér nyúl. Szia. Kérdezték, hogy A fehér nyúl. Te hallod. Mondták, hogy be... nem dughatod meg egyik. Sibízd meg a nyuszi. Nem a kecski. Hát biztos beszarít. Elmenekült. Sörmeset tréningeznek, Pityú? Hát, nyugodtan be, fogadjál velük. Nem vagyok szomjas. Annyira. Olyan nincs. Akkor beteg vagy. Vagy ma annyira szomjas vagyok, hogy már... Nem megyek. Keményen dobjál, nehézzel dobjál. Nem, az olyan csalásos. Dobni szemben. Bárhol szeretnéd. Az szép volt. Hoppá, figyeld el. No, az egész jó volt. Hé, nézd, beledobja most. Bele! Nehogy kell szivatot. Előbbre dől csak így nyugodtan. Ajajaj. Megy az előző messze. Hogy is kell izélni? De még eltalálhatja még háromszor is egymás után. Ilyen hangja volt, hallod, amikor elmegy. Mondd, innen akarod? Szekálós, mi? Álljál közelebb, Potter! De már elmegy! Na hajrá! Jó! Ahogy bemérte a célt, már csak középre kell.
Hát, Van kettő. Hogy te mindig egy méter előrébb? Megdobta! Eledobta, ja. Egy méteren előrébb bászol, Csaba. Ja, igaz, hogy... Nem számít. Hallod, 5-szer dobjál most bele egymás után. Na jó, van, most be körbe kerítettem azt. Ja, belecsúszik mi? én is dobálni szeretnék. Bebújtatod a másik oldalon? Úgy? Akkor a másik nyelv. Nem, hogy számítam, hogy ilyen. Úgy jó. Na mi az, hogy más? Ez zöld, ez a kettő meg piros van, csak annyira nem látszik már, hogy sárgában úgy van megjelölve, hogy a vezér. Kicsit várjál? Úgy, egy ujjat fölött, úgy, nagyon jó. És akkor csak 3 ujjára kis ujjadat meg izé engedem. Bele van piros. Az igen. Kapsz egy... De úgy nem tudom megfogni, úgy nem lehet megfogni. Nem, így az indiának lének. Úgy. Nem, de... Itt támasz neki, hogy ne kell Ezért kell fogni az ideget. bekattanít a nokba. Csak az izé. Megint már. Amikor a találul egy hosszabb, ami túl még rövidebb. Mindegy, ez is jó lesz. Mindegy, csak rövidebb. Az, hogy igazából, amikor tényleg... Ebből a 40 fokban. De vannak olyan természetes dolgok, amik alul ki vannak, fizikre van betolózó, Menj bele, lakat! Menj bele, lakat! Hallod? Kiér át előbb a másik oldalra. Mit csinálva? Mit csinálva? Mit Nem csinálva? hülyék ám ezek lakat. Le van bala... Úgy van rópály. Régen jobban iszultál, de vagy fáradva, vagy mi van? Öreg van. Nem magadból indult. Az kép. Annyit lehet látni, hogy egy törő között csattogtatsz ide-oda, ennyi. Persze, harapják kezembe, hogy ne tudjam megfogni. Ez az, nézd a tévét, keményen nézed. Na, ez az. Egy darab dolma. Ha ki elmenekül. Nem harci kutya. Hát nem. Harci kutya faszom.